Már csak pár pillanat és kezdődik a heti TV reggeli ébresztő műsora, a Pirkadat. Ön a Pirkadatot, Magyarország legújabb reggeli műsorát látja. Élőben a stúdióból jelentkezik Brajer Péter. A Pirkadat mai vendége... Szűcs Balázs református lelkész, a 7. kerületi polgármesternek, Vatamán Zsoltnak egyházügyi tanácsnoka. Jó reggelt kívánok! Rendkívüli napokat élünk meg, a nagy hétben vagyunk már, és pénteken nem csak nagy péntek van, nem csak az utolsó vacsora, hanem RF Pészák, azaz a szédereste is. Hogy van fölkészülve az ön kerülete? Hogy vannak a templomok? Szociális otthonok, illetve Budapest lakói arra, hogy most ez egyszerre esik? Ennek nagyon-nagyon örülünk, ez is arra biztat bennünket, és arra mutat, hogy nagyon közösek a gyökereink, közös dolgokat ünneplünk, és én azt hiszem, hogy a kerület is, kerület számára is ez egy különleges alkalom, hogy a két nagy ünnep egybe esik. Hogy fogjuk ezt érzékelni? Mi lesz itt? Könnyebb lesz utána a választási kampányt folytatni? Én azt hiszem, hogy szükségünk van egy kis pihenésre, meg szükségünk van arra, és tulajdonképpen minden ünnepnek ez is a lényege, hogy teret és időt adjon arra, hogy egy kicsit magunkban nézzünk, egy kicsit túllássunk a mindennapoknak a küzdelmein, harcain, és egy kicsit kicsit elgondolkodjunk azon, hogy hova tartunk, honnan jöttünk, és hogy mik a feladataink. De hogyan segítenek ebben? Azt hiszem, hogy mind a zsidó, mind pedig a keresztény közösségek is nem csak helyet, teret és időt adnak arra, hogy ez megvalósuljon, hanem szempontokat is. És mind a Pészák, mind pedig nagypéntek és húsvét ünnepe pontosan azokra nagyon-nagyon fontos szempontokra hívják fel a figyelmünket, amelyekre azt gondolom, hogy évről évre érdemes visszatekinteni is. Miért is hallgatnak el az ünnep kellős közepén a harangok? Azért katolikus testvéreinknél van ez így. Mert Rómába menni. Lehet. Bár minden út Rómába vezet, szerintem egy kicsit Genfbe is, de viccet félretéve ezzel is kifejezik azt, hogy a csönnek, a magunkba fordulásnak és a gyásznak az ideje ez. Hogy zajlik le a reformátusoknál ez a húsvéti vacsora, ez a lassza per? Különböző hagyományaink vannak, és minden gyülekezetnek megvan a maga kultúrája, megvan a maga szokásrendszere. Én nagyon-nagyon örülök annak, hogy egyre több zsidó rabbit, zsidó kultúrtörténészt hívnak meg keresztény gyülekezetek is. Gondolok itt például az újpalotai református gyülekezetre, ahol szívesen járok, ott is évről évre egy igazi széderestet tartanak, ahol felevelenítik mindazokat a közös gyökereket, amelyek... Ez főleg az evangélikus gyülekezetben. Evangélikus gyülekezetekben. Békásmegyeri gyülekezetben most már évek óta végig gajdolják, végig imádkozzák az egész hagadát, azzal a különbség, hogy nem egy maceszt, hanem egy ostját tesznek el afikománnak. Így van, Donát László van, nem véletlen vagyok én is, nagyon-nagyon jó barátságban és lelki közösségben. Hogy veszi ezt az evangélikus hivatalos része, hogy ott de facto egy igazi széderestére kerül sor? Én azt gondolom, hogy az evangélikus egyházról különösen tudjuk azt, és számomra is ez a tapasztalat, nekem is ez a tapasztalatom, hogy egy nagyon-nagyon nyitott egyházról van szó. Itt gondolok például a Fassori gyülekezetnek is ez az egyik szlogenje, hogy a világra nyitottan, hittel közösségben, és én azt hiszem, hogy ez egy nagyon-nagyon jó megfogalmazás, hogy a világra nyitottan, hittel és közösségben, a gyökereinkre nézve, de ugyanúgy a jövő fele fordulás. Milyen egy református papnak az élete ilyenkor? Mit tesz másképpen? Mennyire mások a mindennapjai? Betegeket látogat? Serkenti a lelkészeket? Mit csinál? Hát ilyenkor, ahogy szoktuk mi mondani, egy lelkészkörökben nagy üzem van. Ilyenkor van az igazi nagy üzem. A lelkészi hivatásnak különben ez egy nagyon-nagyon érdekes része, és erről különben keveset beszélünk. Itt az alkalom. Hogy mi igazából akkor dolgozunk, mi akkor szolgálunk, amikor senki más. Tehát mi akkor vasárnaponként, nagy ünnepekkor,
szolgálunk. Amikor zárva vannak az amikor minden üzlet nem zárva van, akkor a lelkünkkel foglalkozhatunk. Akkor van nekünk nagy üzem, úgyhogy ezek a... A szívek ekkor vannak nyitva, ekkor vannak az egyedüliek nagyon egyedül, a boldogak ilyenkor még boldogabbak. És azt hiszem a hivatásunknak az egyik ilyen nagyon-nagyon fontos része az, hogy pont akkor, és én ezért is választottam többek között a lelkész hivatást, hogy pontosan azokban a pillanatokban legyünk az emberekkel, amikor ez gondolom, hogy fontos. Ilyenkor ünneptáján számon is lehet kérni. Több nézőnk küldte el e-mailbe, hogy tegyük fel a kérdést, hogy miért nincs még a DR mindig a neve előtt ott. Hisz most már hosszú évek óta dolgozik rajta. Hosszú évek óta dolgozom rajta, egy nagyon érdekes témába kezdtem el, ami azt hiszem, hogy egy nagyon kibeszéletlen téma, hogy a hatalom kérdése, a hatalom és a teológia viszonya, és a hatalom a és az ember. Hatalma? És teológia hatalom, a hatalom teológiája. Én nyilvánvalóan ezzel foglalkozom, és nap mint nap tapasztalom ezt. Nagyon érdekes külön választani, hogy három éve vagyok képviselő, három éve vagyok frakcióvezető, hogy mik azok a mondatok, mik azok a gondolatok, mik azok a szavak, amik a frakcióvezetőnek szólnak, meg a képviselőnek szólnak, meg az egyházügyi tanácsnoknak szólnak, mi az, ami a lelkésznek szól, és mi az, ami egy átlagembernek szól, és hogy mik a Bibliának azok a tanításai, és mondja, amelyek a hatalomról szólnak. Egy frakcióvezető, kerületi frakcióvezető, hát az bizonyos hatalmat élvez. Hogy tudja összeegyeztetni a lelkészséggel? Mikor lelkész és mikor politikus? Ezt próbálom én is, ezt a nagyon érdekes feszültséget mindig feloldani. John Wesley, a metodista egyháznak a megalapítója mondta azt, hogy az Iványi Gábor egyháza többek között. Itt a kerületben is van egy gyülekezetük. Ő mondta azt, hogy gyülekezetem az egész világ. Én most azt mondom három éve, hogy gyülekezetem Erzsébetváros, és annak minden embere. Én így is érzem, és így is próbálok dolgozni és gondolkodni Erzsébetvárosról is, magamról is, a körülöttem lévőkről is. Azért pontosan tudjuk az elmúlt évezred tanításaiból, vagy a történetéből, hogy legalábbis a keresztény vagy a katolikus egyház az bizony tudott hatalmon lenni. Tehát itt azért olyan fajta ellentétek csak a 20-21. Században voltak, ezért érdekes, hogy ön hogy gondolkodik, hogy vágyja a hatalmat, vagy szolgálni akar. Itt egy református lelkésszel beszélgetünk, aki biciklivel közlekedik. És én nagyon ezt sokat, tudom. És nagyon sokat gyalog. Ez szerintem a rövid válasz erre. Habár imádom, hogyha riportalanyainkat megizzasztjuk, akkor tessék válaszolni a kérdésre, ne én válaszoljak önnek. Igen, ezt fejlegetem egy picit a dolgozatomban is, ami kifejezetten azért az Ószövetségről szól, és hogy az Ószövetség, illetve az Újszövetség is mit mond a hatalomról. És én azt hiszem, hogy a hatalomnak egy nagyon érdekes aspektusáról beszél, a jól kezelt hatalomról, hogyan tudjuk jól kezelni azt a hatalmat, ami van. Tehát ezt nem letagadni kell, használni. És Saul, Dávid, Salamon királyok története is kifejezetten egészen elképesztően gazdag és csodálatos, és nagyon-nagyon sok tanítást tartalmaz. A mai időkre való párhuzamok pedig hát nyilvánvalóan a véletlennek a csalfa játéka, de ha már hatalom és ha már nagypéntek, ha már Pészak. Én azt gondolom, hogy az egyik üzenete nagypénteknek és Pészaknak az, hogy egyszer, sőt az embernek az életében többször is talán új lapot kell kezdeni. Tehát sokszor van az, hogy megpróbáljuk toldozni, foldozni az életünket, meg a kapcsolatainkat, meg próbálunk újra és újra szőni a hálót, de néha újra kell kezdeni. És a nagypénteken azt ünnepeljük, hogy Jézus meghalt, és örök váltságot szerzett az embernek. Pészakban azt ünnepeljük, hogy a zsidó nép kivándorolt Egyiptomból. Mind a két esemény... Egyiptomból, a szolgaságból. A szolgaság házából. A szabadság. Mert néha újat kell kezdeni. De előtte az örökkévaló megmutatta arcát, és megmentette a zsidó nép első szülötteit. És most ennél jobb végszó nem is lehetett volna, következik egy hajnalba fölvett beszélgetés Trencsényi Marian cégvezetővel, aki, mint tudjuk, a 7. kerületi piac cégvezetője, amit tulajdonképpen ma már nem is csak piac, hanem egy hatalmas közösségi tér, a
hétvégére várható eseményekről fogunk most beszélgetni vele. Tartsanak továbbra is velünk. Búcsúzunk a lelkésztől. És boldog ünnepeket, áldott ünnepeket kívánok. És bízunk benne, hogy kellő áhítattal és megújulással leszünk túl ezen az ünnepeken. Én is remélem. És akkor következik Tercsényi Marian cégvezető. Utána következik a híradunk, ami mindentől független, még a politikusoktól is, tudják. Ez az 5788 éves múlt, ez nem akármi. Akkor most következik a beszélgetés, utána a híradó, és híradó után jövünk vissza. Tartsanak velünk!